Minket ezzel támogattak. Alsógalai Barát Egyesület, Bunkar Tibor és felesége Galgán Józsefné, Galater Kft., Grünehütte, Ifjú Schamberger Robert és mennyasszonya, Kékláng VT, Kikri György és felesége, Kiprik Tamás és kedvese, Mészáros Istvánné kollégák Marika, Univarvisz Kft., Schamberger Péter és kedvese, Schamberger János és felesége, Stopp Cukrászda, Talér Pál Máté és kedvese, Töringer Norbert, Tündérkert ABC, Tündérkert Zöldséges, Román Géza és felesége, Veres Antal és felesége, Virág Béla, Darabároszállítás.hu, Virág Csaba és felesége, Aradi József, Küpresz Kft., József Attila művelődéses, Agora Kft., Hubert Ferenc és kedves neje, Mészáros Marietta és kedves párja és családja, és Slégli János és kedves felesége. Köszönöm szépen az ő nevükben a tapsot. Van egy felajánlásunk, ez mondjuk az 5. díjú. 4. Hát akkor... Jó, akkor mégiscsak nekem az 5. szólt. Rózsaszín alapon, 88-as, látható, hogy a Stopp Cukrászda felajánlás, hogy igen finom torta. Tehát rózsaszín alapon 88, fekete napocska. Rózsaszín alapon, fekete nap, 88. Nagyon örültél neki. Fejből tudja az összes számot. A 4. díjunk egy igen szép felajánlás. Baracvirág alapon, fekete félholdal. Na vajon melyik? 94-es. Harmadik díj következik. Bármilyen kicsinek is tűnik, igen értékes ajándék. Szerintem ezt minden lány szeretné, úgyhogy hajrá fiúk! Most drukkoljatok, hogy a negyedet megnyerhessétek. Kék alapon, 90-es, egyébként egy gyönyörű Swarovski kristályos fülbevaló van a dobozban, és természetesen Bunkar Tiborné kedves férjével ajánlotta fel. Tehát kék alapon, 90-es, fekete napocska. Kék alapon, 90-es, fekete napocska. És van egy második díjunk, ami nem titkoltan egy belépő, 2 darab belépőt tartalmaz az Experience műsorára. Ezt Virág Béla úr ajánlotta fel a darabároszállítás.hu-tól. Zöld alapon 52-es. Megvan? Zöld alap 52-es. Keressetek egy fekete félholdalt hozzá. Fekete félholdal. Ott a nyerő. A fődíjat pedig a Barátik Egyesülete, Alsógalai Baráti Egyesület ajánlotta fel szintén az Experience-re, szintén 2 darab jegy, mivel hogy párosan szép az élet. Ez pedig rózsaszín, 46-os. Napocskával. Ott van kérem szépen, és hát azt én húzom. És ugye van egy fődíj, vagy a fődíj után mindig van egy külön díj, egy extra díj, ez kimondottan erre a nősbárra van kitalálva. Mivel, hogy férj és feleségek jönnek javarészt, de most már nem kérünk házasságlevelet, úgyhogy jöhetnek fiúk, lányok, barátok, mennyasszonyok és stb. De azért ezt a hagyományt ezt megtartjuk. Azért ki kéne engedni őket, nem? Hogy lássák. Nem? Nem, jó van. Akkor a külön díj baracvirág alapon. Fekete félhold. Húsleves.
Fekete félhold baracvirág alapban. Mennyit kell várni? Hogy szokták ezt a showműsorokat csinálni? 20 másodperc? 30? Mikor már mindenki kikapcsolja a tévét, akkor mondják be. 5-ször? Én nekem arra nincs türelmem. Szóval baracvirág alapon, fekete félhold, 43-as. Na? 43-as fekete félhold, most enged ki, hadd röbüljön. Most enged ki. Lehet, onnan is ők nyerték! Tavaly nem ők nyerték, tavaly a könyvelők nyerték. Tavaly előtt. Tavaly előtt volt, mert tavaly az Ildikóik nyerték. Na hódod alá! Engedd ki! Ibolya. Engedd ki őket! Gyerek, ki fogja meghozni? Tavaly is ők nyerték, és felajánlották! Na jó van. Zárszó. Akkor újra egy felajánlás. Na? A hölgy, aki tavaly is nyerte. Tavaly előtt minden. Meg kell főzni! Tavaly felajánlottuk. Ha megpucolják a lányok, elviszitek? És meg fogja megpucolni ennek. Ha vagytok eleget. Na. Máté! Na, akkor nézzük új gazdát ennek a külön nyereménynek, mert nem akarják vállalni. Nem? Igen? Zöld alapon. Zöld, igen, zöld alapon. Van megint egy fekete félholdunk. 25-ös. Ott van, tessék! Ott van! Kérem! Na igen! Megvan, jó van! Igen, hát azt el kell mondani, hogy a tolt kakas megtolta a sváb tyúkot, úgyhogy lehet, hogy már hamarosan tojások lesznek belőle. Ebből görög lesz! Hát ki tudja, ki tudja. Gratulálok hozzá. Hát további jó szórakozást kívánok mindenkinek, és köszönöm, hogy ilyen sok tombolát vásároltatok.